Az elmúlt időszak viszontagságos, szélsőséges időjárása megmutatta, hogy sebezhető a mátrai élet és a turizmus biztonsága is. Komolyan el kell gondolkodnunk azon, hogy a Mátra elektromos energiaellátását földkábeleken keresztül oldjuk meg, fogalmazta meg Horváth László, hozzátéve, az Energiahivatal és a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium el is kezdi a tervezést, aztán jöhet a megvalósítás is, hangsúlyozta a politikus. A múlt héten egyeztettem mind a két intézménnyel, és ez a tervezés annak a jegyében, és azzal a céllal indul el, hogy a megvalósítás is következzen a tervezési folyamat után. És közben útjára indult egy másik képviselői kezdeményezés is, az egész Mátrára szóló fejlesztési terv kialakítása, amelyet a Nemzeti Turisztikai Ügynökség képviselői elé tehetnek le. Ez az út vezethet el oda, hogy a mátrai térség is kiemelt turisztikai fejlesztési körzetté válhasson. Alkalmas lesz arra, hogy még ebben az évben más előterjesztésekkel, ide vonatkozó előterjesztésekkel jött, a kormány meg tudja tárgyalni, és a kormány a Mátra térségét is kiemelt turisztikai jelentőségű térséggé nyilvánítsa. A Mátra joggal pályázott erre a címre, amely azt jelenti, hogy különféle kormányzati források összehangolásával több milliárd forint érkezhet ide infrastruktúra fejlesztésre, egymást erősítő fejlesztési elemekkel, húzta alá Horváth László. A Balatonra például 300 milliárdot költhetnek, a Sopron-Fertő térségre 70 milliárdot. A javaslat az év második felében kerülhet a kormány elé. A koncepció elkészítéséhez először önvizsgálatra, a meglévő erősségek feltérképezésére van szükség, a mátrai gyöngyöket gyöngysorrá kell most felfűzni, szorgalmazta az országgyűlési képviselő. Együtt kell tehát kezelni a bor- és gasztroturizmust, az ökoturizmust, a gyógyhelyeket, a kulturális örökséget és a rendezvényeket is, vélekedett Horváth László.